seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. Sziasztok! Idei évben is úgy gondoltam, hogy csinálok egy ananászos gyökeresztetést, de most egy versenyt csinálok a két gyökeresztetési módszer között. Először is vásároltam egy ananászt, és azt előkészítettem gyökeresztetésre. Az ananász torzsáját most, hogy levágtam a gyümölcsről, elő kell készíteni gyökeresztetéshez. Ezért le kell szedni az összes húsrészt róla, és az alsó 3 cm-t, 2-3 cm-t ezektől a levelektől meg kell szabadítani. Innen fognak kialakulni a gyökerek. Nagyon-nagyon figyelni kell arra tényleg, hogy egy 2-3 centi kialakuljon, mert ha nem, akkor nincs honnan, nem lesz lehetősége kialakulni a gyökereknek. És ha ezzel megvagyunk, akkor nagyon fontos még egy dolog, hogy ezt a torzsa részt, vagy ezt a szár részt, nem is tudom minek nevezzem, ezt lakásba 20-22 fokon, maximum 28 fokon, hogy azért annyira azért ne száradjon ki, félárnyékos helyen, jól szellőző helyen, egy ablakpárkány szerintem erre tökéletes, egy tempont déli fekvésű ablakpárkány, ezt el kell kezdeni kiszárítani. Hát elég sok levelet le fogok szedni, de már is kialakult egy olyan réteg, ahonnan majd ki fog tudni fejlődni a növényünknek a gyökérzete. Látjátok? Gyönyörű. Le kell venni tényleg ezt a húsrészt, nyugodtan le lehet vágni, le is lehet vágni, az is egy megoldás, meg kell próbálni amennyire lehet tényleg tőből kiszedni ezt a levélzetet. Ha véletlenül nem megy, akkor rá lehet segíteni késsel, hogy tényleg megfelelően levegyük a levélzet jelentős részét. Igen, arra nagyon kell figyelni, hogy jó minőségű ananászt vegyünk, és ne túl érettet. Így ezáltal kicsit romlik majd az élvezeti értéke az ananásznak, de cserébe a gyökeresztetés sokkal jobb lesz. Márha az a cél. Bár az ananász krémi kompóttal, látjátok, hogyha vannak ilyen sérülések benne, azt érdemes még azt is leszedni. Na jó, átnéztem a levélzetet, nem látok benne hibát. Most beviszem, és én egy tányéron fogom tartani. Minimum 2 napot, de lehet, majd nézegetem, 3-4 nap múlva fogom valószínűleg elkezdeni valóban a gyökeresztetést. Szóval ez egy kicsit ilyen időigényes, időrabló, de mindenképpen érdemes megcsinálni. Már csak azért is, mert jó munka. Most, hogy megvagyunk az előkészítéssel, és megvagyunk a szárítással, eltelt majdnem 3 nap. Látjátok, hát nem tudom jobban megmutatni, de szerintem ez tökéletesen megszáradt már. Ez azért fontos, hogy semmilyen betegséget ne kapjon el a növényünk. Ez csak azt az egy célt szolgálja. Van ugyebár egy ilyen kicsit csofattabb, meg egy viszonylag erősebb habitusú. Előkészítettem 2 darab edényt. Az egyiket egy kókuszrostos edényt készítettem elő, ebbe fogom beleilleszteni, nem is fogom túl gondolni, mert annyi, hogy beillesztem, és mint hogyha földbe állítanám bele, így beleszúrom. Egész addig, ameddig a levelet le nem szedtem. Ez kókuszrost, mint mondtam, kellő nedvességet már összeszedett, felszedett magára, és azért raktam ebbe a kaspóba bele, meg a cserébe, hogy a felesleges víz az a lehetőleg alulra kerüljön, hogy azért ne álljon, ne tocsogjon a növényünk vízbe. Nem az a cél. A másik megoldás, meg ugyebár ez az üveges megoldás, és ebbe belehelyezem éppen csak annyira, hogy beleérjen az alsó része
a vízbe. Most nem is tudom, hogy tudom nektek megmutatni. Ez a két megoldás van, ahogy gyökeresztetni szokták az ananászt, és azt nézzük meg, hogy hány hét alatt melyik milyen gyökérzetet ereszt. Én nagyon bízok benne, hogy mind a kettő sikeres lesz. Általában az 70-80%-os sikeres szokott lenni a gyökeresztetésnek, de nagyon-nagyon fontos, hogy utána milyen gyökérzet alakul ki. Emiatt valószínűleg egy rövid videóban majd meg fogom mutatni, hogy állok a gyökeresztetéssel, vagy pontosan a gyökerek kialakulásával. Most mindenképpen beviszem mind a kettőt a lakásba, egy félárnyékos helyen fogom tartani, és ott várok arra, kb. 2-3 hét, amikor az első gyökerek megjelennek. Valószínűleg a vízbe fog először kialakulni a gyökér, aztán majd csak a kókuszrostba. A vizet itt 2-3 naponta érdemes cserélni, a kókuszrostnál meg, amikor úgy látjuk, hogy egy kicsit már kezd kiszáradni, akkor érdemes a kókuszrostra egy kisebb adag vizet önteni. Arra figyeljünk, hogy alul az edény aljába ne álljon víz. Mondom, ahhoz, hogy az első gyökerek megjelenjenek, az körülbelül egy olyan 10 nap. Ahhoz, hogy értelmezhető gyökérzet kialakuljon, ez egy 3 hét, és valószínűsítem, hogy először a vízben lévő ananász fog gyökeret ereszteni. Úgy 90%, néhányszor már csináltam, szóval majdnem biztos vagyok benne, hogy ez az arány fog megvalósulni. Szóval most nincs más dolgunk, bevisszük a lakásba, nem kell rátenni nájlonos fedést, nincs értelme, ilyen párásabb környezet nem szükséges neki, az talán még rontja is egy kicsit, mert akkor nagy valószínűséggel be fog rohadni egy kicsit a teteje, akár ennek a kókuszrostnak is. Sok értelmét nem látom a gyökeresztető hormonnak, főleg a vízes megoldásnál is, mert ott úgyis kimosódik, nem nagyon segít. Itt lehet, hogy egy kicsit segítene, de én azt mondom, hogy így is gyökeret kell neki eresztenie. Hát meglátjuk. Nagyon-nagyon kíváncsi vagyok. 2-3 hét múlva meglátjuk az eredményeket. Mondom, vagy shortba, vagy hosszú videóba fogom is őket mutatni. Mindenkinek jó kertészkedést, jó egészséget, sziasztok!